Sziasztok! Én Sziszi vagyok, magyar mint idegen nyelvtanár, és ez itt a Hungarian with Sissi podcast magyarul tanulóknak. Ez egy interjú második része, amiben Csabával beszélgetek, aki szintén külföldieknek tanít magyart, csak ők Kínában. A mai részben arról mesél nekünk, hogy milyenek a kínai diákok, miért tanulnak magyarul, milyen nyelvi nehézségek vannak, és milyen Kínában tanítani. This podcast was made possible thanks to our Patreon community. By joining us, you can access the podcast transcripts and other materials and services for improving your Hungarian. If you want to join us, go to patreon.com/HungarianWithSisi. Kicsit mesélnél arról, hogy hol tanítasz, kiket, miért tanulnak egyáltalán Kínában, Pekingben élő kínaiak magyarul az egyetemen, tehát mi a céljuk, mit használtok tanuláshoz, ilyesmi? Hát röviden válaszolva az első kérdésedre, hogy milyen élmény itt tanítani, szerintem nagyon-nagyon-nagyon jó. Tehát én azt gondolom, hogy kínaiakat tanítani, abból a tanárként én azt gondolom, hogy valahol egy álom, abból a szempontból, hogy tényleg mindent megcsinálnak, amit kérek, amit kitalálok, tehát hogy nem ütközöm ilyen nagy ellenállásokba. Ez egy nagyon felszabadító élmény. Azt hiszem, azzal nem mondok újat, hogy rettenetesen szorgalmasak. Ez is egy nyelv tanulásánál azért nagyon fontos, hogy megtanuljuk az adott a szükséges szavakat például, tehát ez ebben nagyon jók, néha túl jók is. Tehát, hogy néha talán egy kicsit a lazasságot, a belelazulást, azt hiányolom, vagy arra próbálok erősíteni, hogy nem kell mindent annyira komolyan venni, hanem lehet egy kicsit lazábban is, és hogy nagyon fontos, hogy élvezzék is a nyelvtanulást. Ezt meg is próbálom ugye az órákon, tehát az órákat úgy tervezni, hogy szórakoztatóak is legyenek. Ugye én a Pekingi Idegen Nyelvi Egyetemen tanítok, ez Kínának az első számú idegen nyelvi egyeteme. 2 évvel ezelőtt volt az egyetem 80 éves, és a magyar szak az pedig 1961 óta van. Úgyhogy annak is 2 évvel ezelőtt volt itt az évfordulója, akkor nagyon sok régi öreg diák tért vissza az egyetemre, az egy külön élmény, amikor ilyen idős bácsik, nénikkel találkozol, akik tökéletesen beszélnek magyarul. Az első évben pont volt egy ilyen élményünk, hogy akkori kínai szakos diákokkal találkoztam, akik itt tanultak ösztöndíjasként az egyetemen, és a buszmegállóban álltunk, és beszélgettünk, tehát egy pekingi buszmegállóban, és egyszer csak egy bácsi mögöttünk megszólalt magyarul, hogy ő így érti, amit mondunk, és kiderült, hogy ő János bácsi volt, aki régen, aki egy nyugdíjas tanár úr, és már itt tanította az egyetemen. Szóval, tehát igen, tehát hogy elég régóta van itt magyar képzés, és sokáig Kínában ez volt az egyetlen egyetem, az egyetlen magyar tanszék. Most már az elmúlt években így egyre népszerűbb lett, úgyhogy most már körülbelül, tehát több mint 10 helyen, 10 egyetemen tanítanak magyart Kínában.
Úgyhogy egyre többen vannak. Hogy miért tanulnak magyarul? Ez egy érdekes kérdés. Mindig, mindig megkérdezem a diákokat, amikor eljutunk oda, hogy ez a téma, hogy ők miért választották a magyart. Mm, és hát nem tudom, hogy mennyire őszinte válaszokat kapok. Ugye az Kínára jellemző, hogy ők, a kínai diákok nem szakot választanak, hanem egyetemet. Tehát ők egy nagyon jó egyetemre szeretnének bekerülni, illetve már körülbelül születésük óta a szülőknek is ez a célja, tehát hogy az egész oktatás így annak van alárendelve, hogy 18 éves korukban az érettségi vizsga, ugye ez a legfontosabb az életükben, ez dönti el, ez egyben az egyetemi felvételi is, és erre készülnek gyerekkoruk óta, és ennek eredménye alapján kerülhetnek be minél jobb egyetemekre. És hát ha nyelvtanulás a cél, akkor a mi egyetemünk az abszolút a legkedveltebb, de nem feltétlenül egy adott szakra szeretnének jönni. Nagyon sokan szeretnének nyilván angol szakra bekerülni, de hát limitáltak a helyek, és akkor nagyon sokszor ilyen kompromisszumként születik a magyar szak, tehát, tehát ide sikerül bekerülni, ami még mindig mondjuk vonzóbb sok esetben egy európai nyelv, mint mondjuk egy ázsiai nyelv, ami kevésbé érdekli őket, tehát vagy nem annyira nem annyira vonzó, mint tényleg egy Európa, ahol utána azt már lehet utazni, és akár dolgozni is. Úgyhogy, de vannak olyanok is, most már egyre többen, ahogy így a kínai-magyar kapcsolatok is alakulnak, meg egyre többen ismerik, mert egyre többen tudnak egyáltalán Magyarország létezéséről. Ugye a kínai közösségi médiában nagyon népszerű, most már jó ideje, de még mindig a Parlament, éjszaka kivilágítva, és a Lana Del Rey-nek az egyik száma megy alatta, hogy milyen szép, nem tudom, most a Beautiful benne van. Szóval, hogy ez egyre népszerűbb, meg most is forgattak valami sorozatot, vagy valami reality show-t is ott, úgyhogy ez egyre jobban benne van a köztudatban, tehát hogyha például valaki megkérdezi tőlem, hogy hová valósi vagyok, és mondom, hogy Magyarország, akkor általában azt mondja mindenki, hogy jaj, nagyon szép, és akkor kérdezem, hogy járt már ott, és mondta, hogy nem. De most már egyre többen nem csak ilyen fordulatként mondják, hanem tényleg ismerik, és tudják hova tenni, úgy nagyjából Európában. Úgyhogy vannak már olyanok is, akik kifejezetten magyarul szeretnének tanulni, úgyhogy ez azért jól esik az embernek hallani. Hát ez nagyon érdekes, főleg az a rész. Annyira kíváncsi vagyok, hogy milyen érzés lehet az, amikor egy ennyire nagy országban élsz, és egy ennyire kicsi országnak a nyelvét tanulod ahhoz képest. Hát vannak kisebb országok Magyarországnál, de például én sem tanulok szerintem kisebb nyelvet a magyarnál. És ja, kíváncsi vagyok, hogy nekik ez milyen érzés lehet. Hát érdekes ugye az, hogy mondjuk az ő országoknál ugye valószínűleg, tehát most Igen, az angol számítva valószínűleg az összes nyelven igen. így vagyunk. Ez Így vannak. mondjuk igaz, ezt nem gondoltam végig. De hogy igen, én csak arra gondoltam,
hogy nem is az, hogy kisebb, mert persze minden kisebb kb., de hogy annyira kicsi hozzá képest, egy eszméletlen. Ja. Hát igen, ez nagyon sokszor kijön, ez a kisebb-nagyobb ellentét, tehát hogy a gondolkodásunkban mindig, tehát hogy nagyon sokszor ez a válaszom egy csomó mindenre, vagy erre lyukadunk ki, hogy hát igen, hogy mert hogy Kína nagy, Magyarország meg kicsi, és hogy ez olyan banális, de hogy erről van szó, tehát hogy mindig nagyon ugye vicces ilyenek itt is. Tehát, hogy ugye visszatérve meg a diákokra, tehát, hogy úgy jönnek, úgy választják a magyart, hogy nem feltétlenül tudnak sokat Magyarországról, tehát, hogy olyan sztorik is vannak, hogy valaki választhatott, nem tudom, magyar, cseh és portugál között, és azért választottam magyart, mert kínaiul a Magyarország az neki szebben hangzott, mint a Aha. másik kettő. Tehát, hogy ilyen vagy szebb képeket talált az interneten. De hogy ennek ellenére ilyen, így nagyon lelkesen, nagyon tudnak lelkesedni a nyelv, meg az ország, a kultúra iránt, de hát, hogy nem, tényleg nem nagyon tudnak semmit. Néhányan talán mostanában már úgy jöttek, hogy voltak mondjuk egy európai körutazáson a szüleikkel, és akkor ez az ilyen klasszikus, sztereotípikus ázsiai körutazás, hogy 2 hét alatt körbejárjuk Európát, és akkor örülünk, ha Budapesten egy estét eltöltünk, amikor hajókázunk a Dunán, és aztán indulás tovább Prágába vagy Bécsbe. Aha. De hogy tehát ilyenkor, amikor előjönnek témák, hogy nem tudom, tehát hogy egyáltalán, hogy hányan laknak Magyarországon, vagy hogy melyik a legnagyobb város Budapest után, és akkor jó, ha Budapesten élnek közel kevesebb, mint 2 millióan, akkor, akkor a következő város az mi, és akkor ott hányan laknak, és akkor hát ott van egy nagyobb ugrás, amit már azon mindig nagyon meglepődnek, vagy ha megkérdezem őket, hogy tippeljék meg, hogy hány metróvonal van Budapesten, a, az itteni 20 nem tudom hányhoz képest, akkor is úgy elkerekednek a szemek. Szóval igen, és akkor mondom, hogy hát mi azért kisebbek vagyunk. Ez vicces. És mennyire vannak hasonlóságok a két nyelvben, amire tudsz támaszkodni? Van bármi a magyar meg a kínai között, amiben lehet párhuzamot húzni? Hát, mondjuk, hogy nem nagyon. Uh-huh. Ö, Hát, hogy annyira különböző a két nyelv így mindenben, meg hát meg alapvetően is azért hátrányban vagyunk, de a kínaihoz képest szinte mindenben. Tehát a kínaiban alapvetően én azt az álláspontot képviselem, és nem próbáltak már meggyőzni többen, hogy nincs igazam, de szerintem a kínaiban nincs nyelvtan. Ö, Sokszor. De tehát a klasszikus értelemben, ami az én agyam számára nyelvtan, az nincs. Uh-huh. Tehát, és például ez nekem a legnehezebb a kínaiban, a kínai tanulás során is, hogy, hogy hát én szeretem a nyelvtant, én szeretem. Én szeretnék így, nem tudom, ragozni, meg igeidőket tanulni, meg valami, és hogy ez nincs. Úgyhogy ezért most az utóbbi időben így hobbi szinten elkezdtem tanulni finnül, és ez egy nagyon nagy élmény volt, hogy jaj, hát itt van nyelvtan, Ott hát ez van, milyen. ott van. Tehát, hogy nincsenek, tehát például klasszikus, vagy hát a legjobb példám az, hogy nincsenek igeidők.
De hogy, És nem értem, hogy mondod azt, hogy, vagy hogy teszel különbséget a között, hogy nem tudom, ma ö, moziba megyek, és tegnap moziba mentem. Vagy akkor a tegnap szó. volt a ma, meg a tegnap. Tehát És igazából hogyha nincs ott, vagy moziba megyek, moziba mentem. Na, ezzel mit csinálsz? hát akkor be kell tenni, akkor a kontextus segít, vagy be kell tenni azt, hogy mikor történt ez a dolog. Öm, és hogy emlékszem még az elején, hogy amikor így próbáltam kínaiul beszélni, és akkor akartam valamit mondani, hogy tegnap mit csináltam, és akkor így, jaj, de nem tudom, ezt nem tudom elmondani, hát nem tudom még, hogy van a múlt idő, és akkor utána rájöttem, hogy de, hát ezt el tudom mondani, hiszen tudom azt, hogy tegnap, és akkor utána egyszerűen csak ott van az ige. De még az ige és a főnév, tehát szófajok között is azért nagyon, nagyon sok esetben nincs különbség, tehát ugyanazt a karaktert, ugyanazt a szót használhatom igeként is, meg főnévként is. Öm, úgyhogy ez egy mm, ez, tehát ugye ez például a múlt idő az egy folyamatos gyakorlás, és ezt nagyon-nagyon sokszor kell gyakorolnunk a diákokkal is, hogy nem elég csak azt mondani, hogy tegnap, és utána jelen időben beszélni, Uff, hanem még múlt szegények, időben basszus. Ez, gyakorolni. ez nagyon, nagyon nagy pofon lehet, amikor ez kiderül ezzel a sok végződéssel. Hát igen, az azért kemény. Viszont itt jön be a kínai diákoknak a szorgalma, meg az egész a tanuláshoz való hozzáállás, hogy mindent megtanulnak, hogy tényleg hihetetlen számomra, hogy egyik nap tanulunk egy új témát, vagy egy új alakot, egy új igeidőt, egy új végződést, és hogy azokat másnapra megtanulják, és akkor onnantól kezdve tényleg lehet gyakorolni, és használva gyakorolni, úgyhogy ez egy nagy előnyük, amivel így tudják kompenzálni Uh-huh. ö, ezt a dolgot. Másban, hát ugye kiejtésben is azért elég nehéz helyzetből indulnak, vagy hát indulunk egymás nyelvtanulási pályáin. Uh-huh. Tényleg ilyen, tehát hogy olyan dolog jut eszembe, mint valamiféle hasonlóság, hogy nekik is van két szavuk a kettőre, szóval, hogy Uh-huh. ami nem tudom, hogy hogyan alakult ki, ennek nem jártam utána, hogy valószínűleg a kettőnek egy teljesen véletlen dolog lehet, de hogy nekik is bizonyos esetekben más szót vagy más alakot használnak, de egyébként tényleg, tehát, hogy arra tudnak talán támaszkodni, hogy nem keveri őket be az anyanyelvük a tanulás során, ha ez egy előny lehet. Még talán egy-két angolos dologra lehet támaszkodni, hiszen angolul azért óvodáskoruk óta körülbelül tanulnak. Vannak olyan diákok, akik tényleg gyönyörűen beszélnek angolul, és talán ott azokra lehet építeni, meg hát azt végül is tudatosabban is tanulták, mint az anyanyelvüket, úgyhogy öm, de hogy a kínai az azért nem sokat segít. Uh-huh. Hú, nagyon izgalmas. És még egyet akartam kérdezni tőled, hogy van valami tipikus kulturális különbség, ami nagyon szokott nekik tetszeni? Mert hát nyilván kb. Csak különbségek vannak, de hogy van valami, ami így sokszor elő szokott jönni a diákokkal? Hát ilyen mindennapi banális dolgokat szoktak mondani, például meg szoktak lepődni a biciklis futárokon. Miért?
Hát mert, hogy itt minden, tehát, hogy itt minden motorral megy, az ilyen Ja, általában igaz. elektromos Aha. motorokkal, és hogy így teljesen meglepődünk, hogy úristen, ott szegény futárok ott tekernek, Eltekernek egész nap. még akkor is, hogy mondjuk elektromos biciklivel, de hogy igen, ezen ilyeneken szoktak meglepődni, vagy nem tudom, hogy a McDonald'sban fizetni kell a ketchupért, meg ugye itt Kínában minden, ja igen, a, a nyilvános vécék hiánya ö, szokott még lenni, ami hát egy jogos kritika. Magyaroknak is probléma, szerintem. Van, és akkor ezen mindig szokták kérdezni, hogy és akkor mit csinálunk? Hát, mondom, lemegyünk Jó. valahova meginni egy kávét. Igen, vagy E, kinézed a És legolcsóbb dolgot az egyik kávézóban, vagy kocsmában, így van, és kibírod, akkor, hogy csúnyán akkor néznek azt, rád, hogy 2 deci szódáért használod a mosdót. így van, vagy használjátok Ja. többen. És szóval ezen meg szoktak lepődni. De hát ugyanígy, hogy ha jönnek látogatóba hozzám ismerősök, akkor mindenkinek felcsillan a szeme, hogy hát ez milyen kényelmes, illetve ugyanígy, hogy például éttermekben, ha elmegyünk, akkor az alap, hogy van víz vagy tea. Uh-huh. Ugye ez is mindig ilyen megrökönyödés tárgya, hogy azért is fizetni kell. És hát az már más kérdés, hogy itt forró vizet kap az ember általában az éttermekben. Ö, tehát a hideg víz az a kínai gondolkodásban az egészségnek a legnagyobb ellensége. Tényleg. Azt tudtam, hogy forró vizet isznak, de hogy a hideg víz az ilyen rossz, azt nem. Hát ugye forró víz a legjobb mindenre, de ennek megvan az a vetülete is, hogy biztos az, amiatt van, hogy hideg vizet ittál. Okay. Úgyhogy, Akkor te is forró vizet iszol? 8 éve? öm, hát igen, Wow. igazából hozzászoktam, bár még azért alapvetően tehát nem volt rossz, ugye most augusztusban voltam Magyarországon a Covid miatt 4 év után először, és azért ott jól esett, hogy van szénsavas hideg víz, amit lehet inni, mert hogy itt egyáltalán a szénsavas víz intézménye is nagyon ritka, úgyhogy de, de eléggé hozzászoktam most már én is itt a forró vízhez, vagy a teához. Ugye például az egyetemen ilyen vízforraló gépek, vagy ilyen automata-szerűk vannak, tehát hogy nincs is hideg víz. Ugye a csapvizet azt nem isszuk, és akkor így alap a forró víz. Most már vannak olyan ilyen automaták, ahol lehet ilyen szűrt vizet kapni, ami nem forró, de ez még a ritkaság. Úgyhogy hozzá kellett nekem is szoknom. Hát ez tök vicces, ezt így még nem hallottam. Köszi, hogy megosztottad, és nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltál. Nektek pedig köszönjük, hogy itt voltatok és meghallgattatok. Sziasztok! Én is köszönöm.